Sziasztok! Ez itt a videós csatorna, és most megmutatom, hogy hogy kell csinálni Google csatornát, ugye, amint látjátok. Hozzon létre fiókot, és akkor várunk egy kicsit lassú a gépem, de elmegy. Aztán oda beírunk valamit, mi most azt írjuk ide, mert mit írjunk be oda, teljesen mindegy. Videós, mit tudom én, mi legyen a másik, mondjuk nem tudom, Anonymous talán jó lesz az, Anonymous. Válasszon felhasználó nevet, vagyis ugye micsodácskát, Gmail címet. Megadtuk, oké, jó lesz az, aztán jöhet a jelszó. Viszont szerintem jó, hogyha erős jelszót adtok meg, mert akkor elfogadja. Én most erőset fogok talán megadni. Ja, oké. Megerősítjük. Ctrl-C, Ctrl-V. Nem, sajnos úgy látszik nem engedi, de nem biztos, na mindegy. Megnézzük. De úgy emlékszem, hogy sajnos nem engedi. Na mindegy, akkor másolásba se engedi. Akkor újra be kell ütnünk. Nem baj, nem baj. Na, szóval beütöttük újra, és most csináljuk az évet. Bármikor születhetünk. Én ugye nem az igazit adom meg, de mi bármikor születhetünk. Na, és akkor mit csinál, mikor szülessünk? Július 8-án, de menő. Férfi, aztán az nem érdekes. Oké, 106, ugye azt kell beütni. Elfogadom, és következő lépés. Na, gyerünk már! Első lépések. Na, ez az. És akkor ide kattintasz, hogy plusz te, és csatlakozás a Google szolgáltatáshoz, jó lesz az, de ha meg akarod változtatni, megváltoztathatod. Tovább lépés, megerősítése, frissítés, oké, ezek mind megvoltak, és akkor most jöhet a YouTube csatorna, mert itt először kérdezik, hogy hova jártál iskolába, meg ilyesmik, de ugye mi azt nem adjuk meg, mert anonimusok vagyunk. Na, folytatás, jó van, folytatás, ennek ellenére folytatom, aztán befejezés, profil elmentve, oké. Jó, még egy kicsit szarakszik, de amúgy jó. Na, szóval megyünk közben, haladunk az úton, a jó irány felé. Na, oké. És akkor most átválthatunk YouTube-ra, amin ugye meg fogjuk csinálni a csatornánkat, az első csatinkat. Na, becsukjuk, oda kattintunk arra 9, azt hiszem, 9 kis négyzetecskére, és azon rányomunk ugye ott, hogy YouTube. Na, akkor na, menjünk már. YouTube! Kapcsolj be YouTube! Na, ez az, és akkor oda nyomunk, hogy bejelentkezés. Kicsit nekem lassú a gépem. Bejelentkezés. Na, még egyszer. Mindegy. Bejelentkeztek majd. Na, gyerünk már. Mindjárt be fog jelentkezni. Jó, most. Most már regisztráltál YouTube-ra, jó van. Regisztráljunk. És akkor meg csatornaképet változtatunk, ami nekem is lesz. Csak lehet, hogy most nem fog sikerülni videó keretében, de akkor is nekem most az lesz a csati képem, még hogyha nem is sikerül videó keretében megcsinálnunk. Oké. Ugye Google képek, azt akarom beütni mellé, mert ugye onnan szedünk le. Nem menők vagyunk. Nem is kell szerintem beütni mellé, mert képek, beütjük mellé, és akkor csinálhatjuk a dolgokat.
Na nézzük. Google képek. Bezárjuk a legelsőt. Na, és akkor Google képek, videós. Én most ennyit ütök be. Videósú. Na, szóval videós. És ki fog adni nekünk egy csomó képet, és már tudom, hogy melyik képet fogom kiválasztani, hogy ne tötyörészek. Már alapból kiválasztottam egyet, még nem töltöttem le, de kiválasztottam. Nagyon sok szép kép van, de mondjuk szerintem viszonylag vicces, amit én választottam. Lejjebb van egy picikét. Csak most újra meg kell nyitnunk. Az lesz, azaz. Csak most újra meg kell majd nyitnunk, mert be fog csukódni elvileg. Ja. És akkor újra megnyitjuk, bocsi. Csak lagos volt. És akkor becsuktuk, de attól még jó. Addig megcsináljuk a saját csatinkat. Ok. Folyamatban. Jó, Anonymous videós. Ezentúl ezen a néven fogok jelentkezni. És akkor a kis ceruzaikonra szerkesztés Google Plus-on. Aztán pedig azt fogjuk csinálni, hogy ugye szerkesztjük. És arra a kis kamerás emberre fogjuk majd átszerkeszteni. Anonymous videós. Tök király lesz. Oké. És akkor töltődj be, ez az. És oda kattintunk, feltöltés, ugye, amin most van. És akkor fotó kiválasztása a számítógépről, de ez nekünk most nem kell, mert először még el kell mentenünk a képet. Becsukhatjuk nyugodtan. Nem csukódott be, mindegy. De. Na szóval. Oda kattintunk, megint Google képek. Kiixeljük. Ugye Windows 8-on van, amint látjátok. De ez nem akadályoz meg semmiben. Semmiben. Oké, Google képek. Enterrezünk. Két R-rel enterrezünk. És akkor Google képek. És ugyanúgy beítjük majd, hogy videós. És azt a kamerázó bácsi-szerű izét fogjuk megcsinálni. És videós. Oké. Megvárjuk, amíg lejjebb megy. Na. Töltsél be. Ez az. Jó. És mostan fogjuk megcsinálni. Elmentjük. Jobb klik. És azt mondjuk, hogy képmentése másként. Ha találnánk olyat. Biztos van. Mert nem cél, hanem ott van képmentése másként. És akkor images, jó lesz az, képekből menti. Mentés. Okés. Kiixeltük. Okés. És akkor szerkesztés Google Plus-on, ugye ezt már tudjátok úgymond, mert elmondtam most. És akkor azt fogjuk csinálni most, hogy szerkesztjük. Oké. Na. Tölts már be, tölts már be, tölts be, tölts be, tölts be, tölts be, jaj! Oké, na. Tölts be, tölts be, tölts be, tölts, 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 tölts. Fotó kiválasztása a számítógépről. De jaj, de jó. Jaj, de jó. Csak lehet, hogy kicsi. Na mindegy, megnyitás. Sziasztok!